Én hadd töröm szíved, mert fogom, ha törhető anyagból van csinálva. Ha átkos megszokás úgy meg nem edzé, hogy minden érzés ellen bástya lett. Mit tettem én, hogy nyelvet Ígorombán mer rám zajongni? Oly tettet, mitől képmutató lesz az erény, lehull az ártatlan szerelem szép homlokáról a rózsa, és pokolvar váltja föl. Miféle tett az, mely már a címlapon így mennydörög? Tekintse képre, se másikra itt. Két férfi testvér hű ábráira nézd. Mennyi fönség ül le homlokon. Oly összetétel és idom valóban, hogy minden isten úgy látszik pecsétet nyomott reája biztosítani egy férfit a világnak. Ez vala férjed. Tekints már a következőt. Én férjed ez, mint üszögös kalász az épp testvért rohasztva. Van szemed, elhagyhatod a szép hegylegelőt, hogy a mocsáron híz? Van szemed! Szerelmed nem okolhat, hisz korodban a helye húja vér szelíd hunyász, s hallgat az észre. De micsoda ész az, mely ettől erre száll? Ne beszélj! Lelkem mélybe fordított szemem, hol több olyan folt árnya látszik, ami soha ki nem műn. Egy zsíros ágy nehéz szagú verítékében élni, bűzben rohadva mézeskedni ott a szurtos almon. Ne mondd tovább, fülembe, mi törhatok szavaid, ne többet, édes Hamlet! Egy gyilkos, egy gaz, egy szkláv, ki első férje tizedének 20 része sincs, egy vász király, ország uralkodás zsebtolvaja, ki polcról lopta el a koronát, egy kapca, rongykirály! Mennybéli ország, lengitek körülvéd szárnyatokkal, mit kívánsz, kegyes alak? Csak ugyan. Dorgálni összekéskedő fiad, kimúlni hágy időt, szenvedélyt, s nem hajtja végre rettentő parancsot. Ó, szólj! Eszedbe jusson, csak azért jövé, hogy edzem tompult szándokot. De nézd, anyádon mi rémületű, hol lét közéje, s ívó lelke közé. Minél gyöngébb a test, a képzelet annál erősben működik. Szólj néki, Hamlet! Hogy van? Asszonyom? Te hogy vagy? Ki puszta űrbe függesztét szemed, s beszéd vársz a test nélküli réggel. Ó, édes fiam, mit néz oly merőn? Őt, Nimi halványon rám mered. Ó, ne nézd rám, nehogy siralmas arcod eltereljen ádáz művemtől, s hogy szintelenné ne váljon tettem könnyé vérhelyet. Kinek beszéled ezt? Nem látta semmit? Semmit, pedig jól mindent, ami ott van. Nem is hallottál semmit? Semmit, én kettőnk szaván kívül. Nézd, ahol megyem. Atyám az, amint a földön élt s járt. Most suhan az ajtón kifelé. Lyukolmány ez, hevült agyattól, anyagtalan teremtés, aminőben nagy mester, a rajongás. Mit? Rajongás. Erem, mint a tiéd ütenyre vér, és épp oly zenét mond, mint az. Nem bolondság, amit beszéltem. Tégy próbát velem, és én szóról szóra elmondom megint, holott az őrült ész ugrálna szerte. Anyám, az Isten szent szerelméért ne áltasd lelked a csalóka írral, hogy őrültségem nem bűnöd beszél. Gyónj meg Istenednek, bánd meg a múltat, a jövőt került, s többé ne trágyázd a gyomot, hogy bujábra nőjön. És bocsásd meg ezt az erényem, mert a szűkkeblő idők zsírjában az erénynek kell magának a vétket megkövetni. Sőt, hajolva, esengve,
hagyjon tenni jót vele. Ketté hasítád szívemet, fiam. Ó, hát, hajítsd el a rosszabb felét, és kezdj a maradtal tisztább életet. Jó éjt! De bátyám ágyához ne menj. Mutass erényt, ha nincs is. Tűrtőzzél ma éjjel, s a holnapi megtartózkodás könnyebb lend. Még egyszer. Jó éjszakát. S ha áldva lenni óhajt az anyám, úgy kérlek, áldj meg